Füke, ez a nyuszi tánca, cseppű lepű, kender fű, ez a fordulása. Hopp! Hej, pipike, pipike, ez a nyuszi tánca, cseppű lepű, kender fű, ez a fordulása. Nagy húsvéti tojásfestőversenyt rendezünk, Kerekertő valamennyi tapsifüles nyuszi a részére. A legsikerültebb húsvéti tojást malomkerék nagyságú káposzta fejjel jutalmazza a bíráló bizottság. Bolyoska, a legszebb tojást malom kerék nagyságú káposzta fejjel jutalmazzák. Hallom, hallom. Nevezzünk be mi is a versenyre. Hát, nevezzünk. Hazám. De valami nagyszerű ötlet kellene. Úgy bizony, valami nagyszerű ötlet. Találtam valamit, fessünk virágokat a tojásra. Virágokat? Hát persze, virágokat. Ez teljesen eredeti ötlet. Virágos tojásokról még sosem hallottam. Én sem. Fogjuk hát nyomban hozzá a festéshez. Mama! Mama! Igen, tessék, fiacskáim! Ki hoznád a tavalyi tojásfestékeket nekünk? Légy hát szíves. Persze, megyek, megkeresem, várjatok! Köszönjük! Jaj, de jó! Jaj, itt bent nem találom, megyek, megnézem a kamrában! Jól van, várunk! Mama. Már alig várjuk, hogy hozzákezdhessünk a festékhez. Nagy káposzta fejet fogunk. Meg is találtam! Nézzétek! Mi csodálatos színek vannak benne! Mennyi festékünk lesz! Gyönyörűek! Bolygoska! Drága kis fiacskáim, aztán nagyon vigyázzatok ám a ruhátokra! Össze ne kenjétek! Úgy lesz, mama, vigyázz! Igen, mama, vigyázzunk lesz! Jól van! Megyek, még kihozom a tojásokat! Jó, hozd! Én meg addig itt megkevergetem a színeket! Hűha! Egyik szebb, mint a másik. Kezdjük is hozzá a festéshez. Jó. A legelső tojásra harmatos rózsaszálat festek. Így, ide egy szép kis szirmot. Oda is egy kis szirmot. Hű, de ügyes vagy, Rákcsa! Milyen szép lesz! Igen, igen. Jaj, olyan izgatott vagyok. Még két kis szirmot festek erre az oldalra is. Úgy, úgy. És kész is vagyok. Most már csak szárat és két levélkét kell festenem rá. Adsz a zöld festéket, Bolyhoska. Hozom már is. Azaz, hogy mégsem. Kifogyott az összes zöld festékünk. Micsoda? Kifogyott a zöld festék? Bizony. Nincsen csepp sem a bögrében. Akkor hogyan fessek szárat a rózsának? Nem mondanád meg? Nem tudom. Ki kell találnunk valamit? Bizony. Törjük a fejünket, törjük. Törjük. Jaj, mit is kellene kitalálni? Mit is? Hoppá! Eszembe jutott valamit. Mondd! Telefonálni kell a festékhez.
építgyárba, hogy küldjenek sürgősen zöld festéket. Ez az! Mama! Mama! Igen, fiacskáim, mit szeretnétek már megint? Kifogyott a zöld festékünk. Ó. Telefonálhatunk a festékgyárba? Persze, menjetek csak nyugodtan és telefonáljatok. A kertben leszek. Halló! Tarka-barka festékgyár? Igen, itt a Tarka-barka festékgyár beszél. Küldjelek kérem sürgősen egy bögre zöld festéket Tapsi Rákcsa címére a kerekerdőbe. Sajnos, szemernyi zöld festékünk sincs raktáron. Elfogyott. Jaj. De egy jó tanáccsal szolgálhatok. Keverjen a színű festékhez egy kis festéket, és olyan szép zöld színt kap, hogy az csak no. Halló, halló, kérem, kérem! Halló, kérem, ismételje meg, amit mondott, recsegett a vonal. Halló, halló, letette. Csak annyit hallottam, hogy valamilyen festéket keverjünk valamilyen festékhez, és szép zöld színt nyerünk. Akkor nincs más hátra. Végig kell próbálnunk az összes festéket. Bizony végig. Hozzuk is gyorsan a papírt, és kezdjünk hozzá. Így van. Na gyere, vigyük, Bolyhoska. Úgy mi? Ide letesz. Oké. Rendben. No. Fogjunk is hozzá. Először is a piros festékhez keverjünk mondjuk sárgát. Jó, próbáljuk. Keverjünk. Így, fessünk még hozzá. Ha már alakul. Hát ez nem zöld szín. Milyen színű lett ez, gyerekek? Próbáljuk még a piros színhez. Elegítsünk mondjuk kéket. Jól van. Vessünk hozzá. Úgy bizony. Ezt a színt. Így van. Így van. Ez a lila szín lett, Bolyhoska. Akkor ez sem zöld. Hát nem. Még a piroshoz mindig keverhetünk. Fehéret, abból úgyis van sok. Jól van. No. Úgy. Sajnos ez sem zöld. Akkor még a feketéhez. Tegyük fehéret, úgyis abból sok van. Így. Ez olyan színű lett, Bolyhoska, mint a bundánk. Szürke. Jaj, te mondd csak, Bolyhoska, nincs valami ötleted, milyen festéket keverjünk még, hogy zöldet kapjunk. Van egy mentő ötletem. Hova? Nem kevertünk még a sárgához. Az bizony. Próbáljuk. Jól van, én viszem a két festéket. Én meg a sárgát. Megvan a zöld festék. Ez az. Akkor most már munkához is láthatunk. Így van. Vigyük el a papírt. Úgy. Te fedd meg a tojást, addig én elmegyek a kis kocsiért. Jó, ebben van. Akkor szépen megfestem a zöld szárát. Jaj, de gyönyörű lett.
harmatos rózsanek. Mama! Igen, tessék! Gyere, nézd meg, milyen szép lett a... Jaj! Tényleg gyönyörű lett! Nagyon ügyesek vagytok! Szép zöld lett a szára is! Megdicsérlek benneteket! El is visszük a versenybizottság elé. Jó, én meg akkor a festéket elteszem, hogy jövőre is tudjunk festeni vele. Jól van, rendben van. Hozom a kis kocsit, nézd csak. De jó. Menjünk bele. Fújni. Mehetünk. Átátili tombók, rosliom, akár erre, akár arra se elhújabok. Gyertek! Ahó! Erre vagytok, képzeljétek, a gyerekek megfestették a tojást. Figyelem! Figyelem! A bíráló bizottság úgy döntött, hogy a tojás festőverseny győztese Rákcsa és Bolyhoska. Hurrá! Tojást ők festették. A nyeremény a káposztás réten lehet átvenni. Kerekerdő Pöki Gyulacskái pedig hivatalosan egy nagy káposzta saláta elfogyasztására. Várjál! Kott, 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 k
ott sincs, lent sincs, fent sincs. Jaj, kakakakakakakak, jaj, szerencséd van füleském. Nézd, itt a kosár oldalán találtam egy szép tojást. Jaj, a füles! Na, hát ne babolj, füles! Hát én még ezt nem adom oda neked, megfőzök, mert még kimered a kezemből. Hát az nagyon jó lesz. Addig én megyek haza és hozom a festékemet. Jó, én meg megfőzöm. La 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 la. Mindent láttam, mindent hallottam. Ha-ha. Nem is tudom, hogy az a buta kisnyúl miért akarja megfesteni azt a tojást, mikor én festetlenül szívesebben megenném. De hogy vegyem el csúkanyótól? Hogy vegyem el csúkanyótól? Mit csináljak? Megvan! Ha-ha-ha-ha! Remek ötletem támad! Na figyeljetek, hogy mit sütöttem ki ebbe a ravasz róka koponyámba! Megfőztem a tojást, mert ez a füles olyan szelepúrdi, hogy majdnem eltörte. Na, de jöhetne már, hogy hol van? Remélem nem történt vele semmi baj. Úgy. Na, nézzük. Oh.
Leském, nagyon ügyesen tudsz festeni. Ugye? Bizony. És milyen csodálatos, szép piros színt kevertél ki. Na, gyönyörű lett. Amíg szárad, én addig hazaszaladom, és kimosom az ecsetemet. Jó. Én meg addig itt maradok, és vigyázok. Nehogy visszajöjjön az a ravaszdi. Mit is dudolt ez a füles, hogy jaj, hát itt meg mi van? Na nézzük csak. Jaj, hát ez a róka elvesztette a fülét. Ezzel akar becsapni. Én ezt el is viszem, elteszem. Nehogy még egyszer becsapjon. Gyerekek! Vigyázzatok addig a tojásra, míg én eldugom ezt a pótnyuszi fülét! Gyúkanyó! Tessék, tessék, fülecském! Jaj, nem is tudom, hogy mivel hálálhatnám meg Tyúkanyónak a hozzám való jóságát. Hát mivel, füleském, énekeld el nekem azt a szép dalt, amit az előbb dudoltál. Ó, hát csak ennyi. Ugye segítek is, gyerekek? Igen! Énekeljük hangosan. Sok világ, aranysága a világ. Kapuk fű, kapuk szó, kiárnyulni volna jó. Fűzfa csíkot faragni, fűzfalóval lovazni, álltom bokron által, háton háti zsákkal, menni mendeg élni, este hazatérni. Gyönyörű volt, füles, gyönyörű, szép volt, gyerekek! Thank you.